Nagyon kellemes kis szerda délutánt kívánunk mindenkinek, elindult a Restart itt a Fix TV-n, kivételesen nem Bendivel, hanem Danival. És Gergővel. Mertem remélni, hogy megint nem gondolkozol 5 percet a nevemen, Dani. Rég találkoztunk, mi újság. Hát semmi, meg vagyok, köszönöm szépen. Otthon vagy az informatika világában még mindig? Gyerek a prés alatt. Így van. Igen, abszolút. És az elkövetkező egy órában azon leszünk, hogy elmúlt hát 2 napban, mert hogy tegnap sajnálatosan elmaradt a Restart, szóval az elkövetkezendő egy órában azon leszünk, hogy az elmúlt 2 napban történt legfrissebb hírekkel, információkkal ellássunk benneteket, beavassunk benneteket ezekbe az információkba, és utána a műsor második felében természetesen sort fogunk keríteni arra is, hogy hozzászóljatok, kérdezzetek, skype-oljatok, telefonáljatok, bármit, ami esetleg eszetekbe jut ezzel kapcsolatosan, és egyébként itt a képernyő alján már látható is, hogy hol tudtok minket nézni, keresni, zaklatni, Facebookon, facebook.com/fixhd oldalon, oda írjatok hozzászólásokat. Ezen kívül persze egy telefonszámunk is van, ami a 44-51-349-es számra hivatkozik, hogyha lehet így mondani, illetve Skype-on is megtaláltok minket, a tv.fixhd profilt kell felvenni a partner listátokra, és akkor tudtok akár webkamerán keresztül is kérdezni tőlünk, tehát az orcátokat is meg tudjátok mutatni országnak, világnak, hogy mekkora királyok vagytok a számítógépezésben. Abszolút, még most nem megy a Skype egyébként, de majd be fogok jelentkezni, ígérem, és akkor tudtok minket keresni ott is. No, ígértél nekünk jó híreket. Ígértem. Itt a processzor, amiből 200 000 magos gépet lehet építeni. Ez is egy érdekesség, de ha jól látom, nem ezzel kezdünk. Nem ezzel kezdünk, ugyanis egy nagyon fontos, számomra nagyon fontos témával szeretném kezdeni. Méghozzá azzal, hogy akár már novemberben is megérkezhetnek az első olyan akkumulátorok, amik 2-szer tovább is bírhatják, akár annál, mint ami a jelenlegi maximális üzemideje a litium-ion akuknak. Az akkumulátorok szent grájaként emlegeti egy amerikai startup azt az akkumulátor típust, amely már jövőre elterjedhet a mobil eszközökben, és dupla akkora üzemidővel kecsegtet, mint a mai akuk. Legelőször a drónok kapnák meg, majd a mobil eszközök, sőt később az elektromos autók is azt az új típusú akkumulátort, amely sokkal kedvezőbb lehet a maiaknál. A fejlesztés a Solid Energy nevű 2012-ben alakult startuphoz köthető olyan akkumulátorokról van szó, amelyek 2-szer annyi ideig bírhatják majd szuflával, mint a jelenlegi társaik. Nem tudom, neked van egyébként, hogy van-e egyébként ezzel problémát, hogy neked hamar lemerül a telefonod, mert nekem állandóan. Én abszolút meg vagyok elégedve most a telefonomnak az üzemidejével. Egy töltéssel nagyjából egy másfél napig bírja, persze ez annak a függvénye is, hogy mennyit nyomkodja az ember, képernyő mennyit van bekapcsolva, egyéb szolgálat, mobil internet, wifi, GPS, mennyire van használatban, de úgy egy másfél napig el van a telefonom úgy önmagának, hogyha nem nyomogatom megállás nélkül. Nekem egyébként állandóan lemerül, tehát tényleg nekem egy napot sem bír ki. Mondjuk egyébként az tény, hogy én nagyon sokat nyomogatom, nekem állandóan be van kapcsolva ugye wifi, bluetooth, szóval így ebből a szempontból egy kicsit nehezebb, de hát meg kell gondolni, és egyébként van olyan, hogyha tudom, hogy estig sokáig nem fogok töltő közelébe jutni, akkor hát vagy A lehetőség, viszel magaddal a töltőt, ugye, vagy B lehetőség, viszel magaddal egy powerbanket, de ugye az megint egy extra dolog, extra kábel, extra kis kütyű, kis kiegészítő, amit cipelni kell. Hát, hogyha belegondolsz, hogy most hosszabb útra mész, mit tudom, valami vonatútra is van a zsebedbe egy powerbank, akkor az úgy tök jól tud jönni a vonatúton, hogyha esetleg a vonaton nincsen konnektor, de az újabbakon már van, nem régiben, igen. Meg úgy mindenféle hálózati eszköz. Abszolút. Hát nem régiben éppen én buszon utaztam egy gyenge 30 órán keresztül, és hát akkor nagyon jól jött. Tehát tényleg nagyon jó. A megduplázott kapacitás titka az a vékony lítium-fém fólia, amellyel lecserélték a vastagabb grafit anódot. Ez a fólia nem csak vékonyabb, de sokkal több ion fér rá, tehát több iont képes megkötni, így lehet nagyobb az energia sűrűsége is. A lítium-fém megoldást nem először került elő, illetve a lítium-fém megoldás nem először kerül elő az akkumulátor technikában, csak hogy a korábbiak hajlamosak voltak reakcióba lépni az akkumulátor elektrolitjával, és olyan vegyületek keletkeztek, amelyek csökkentették az akkumulátor életciklusát, és akkor a robbanás veszélyről még nem is szóltunk, ugye hallottunk ezekről, hogy XY-nak a zsebében itt-ott
ilyen rém történetekről, hogy bizony felrobbant a telefon. Bocsáss meg, hogy félbeszakítanak, ilyen pedig igenis létezik, hogyha megsérül egy lítium-ionos akkumulátornak a burkolata, tehát ez a lítium vegyület, vagy nem tudom, nem vagyok otthon a kémiában, tehát hogy ez a lítium valamivel érintkezik, akkor az felgyullad, felrobban, tehát abszolút ott van a robbanás veszély, és eléggé magas ennek a veszélye. Így van, tehát vigyázzunk óvatosan, az óvatosan, a tartósan akkumulátorára. Így van, tartósan ne tartsátok kinn a napon, mert akkor eldurranhat a készülék. Így van. A megkétszerezett energiasűrűség azt jelenti, hogy fele akkora méretben lehet ugyanolyan kapacitású akukat készíteni, tehát ebből adódóan egy ugyanakkora helyre egy kétszer akkora kapacitású akkumulátor fér bele. Vagy az ugyanolyan méretű akuk kétszer annyi ideig bírják, ugye? A különleges akkumulátor első működő prototípusát egyébként már 2015. októberében bemutatták, egy újra tölthető lítium-fém akkuról volt szó, amely fele akkora méretben produkált 2 amperórát, tehát 2000 milliamperórát, szemben az iPhone 6 akujának 1,8 amperórájával, tehát 1800 milliamperórájával, ami hát mondjuk ki az őszintét nem sok. Így van. Van ez így, van ez így. Minden esetre én nagyon várom, hogy ebből legyen, hogy ez legyen és hogy ez megvalósuljon. És hát bízom benne, hogy ez minél hamarabb el fog jutni a mobil piacra is hozzánk, a felhasználókhoz, mert ez már nagyon régóta nagyon nagy probléma, és hogyha ez tényleg akkora nagy újítás, mint ahogy itt erről a hírek szólnak, és ha ez tényleg az akkumulátorok szent grája, akkor ez nagyon-nagyon sok embernek nagyon sok problémájára megoldást jelenthet itt a mobileszközök használatával kapcsolatosan. Én azt gondolom. Menjünk is tovább. Az általam már beharangozott Google tárhely Google Cloud-nak leállásával kapcsolatban méghozzá augusztus 11-én halt le ez a szolgáltatás, a Google számítási felhője, ugyanakkor nem működött az App Engine API sem. A kiesés nem érintett mindenkit, de Amerikában elég sokan tapasztalták a hibákat, lassúságokat. Tehát ez európai viszonylatban nem volt érzékelhető, inkább az amerikai kontinenst érintette elsősorban ez a hiba. Az incidens vizsgálatából kiderült, hogy mozgatták az App Engine alkalmazásait adatközpontok között, ez még nem lett volna baj, viszont ezzel egy időben frissítés futott a routereken is, ami miatt azok egymás után újraindultak, és akkor itt ültött be a Gixer, ugyanis hogyha újraindul egy router, akkor oké, van neki egy backupja, persze át tud csatlakozni egy másikra, de hogyha sok router, vagyis át tudja irányítani ideiglenesen a forgalmat egy másik routerre, viszont hogyha sok router indul újra egy időben, vagy különböző időpontokban, akkor így már lehet, hogy túlterhelt lesz a történet, és nem fog ilyen gördülékenyen menni ez a backup szolgáltatás. Emiatt kevesebb volt az elérhető kapacitás, a mozgatott alkalmazások pedig újra és újra próbálkoztak, kéréseket küldtek a szerverek felé, amit a szerverek nem tudtak kezelni, leterhelődtek a processzorok az éppen futó routereken. A Google az eset után nagyobb router kapacitást épít ki ebben a régióban, és megváltoztatja az alkalmazások áthelyezésének ütemezését is. Néha kell egyébként egy ilyen kis baki, egy ilyen kis hiba ahhoz, hogy valamit fejlesztenek. Tehát, hogy később meglássuk, hogy ők is emberek. Igen, igen, hiszen csak az hibázik, aki dolgozik, szoktam mondani. Úgyhogy érdekes, a Google elkövetett egy ilyen baklövés, de hát tanul mindenki a hibájából, remélhetőleg többet nem fog ilyen előfordulni. Magyarországon ne is forduljon elő. Így mivel van. Megyünk tovább? Menjünk tovább az Android 7.0-val, ugyanis hétfőn megjelent az Android 7.0 Nougat. Nougat. Nougat névre hallgat, így van. És itt nagyon röviden és nagyon gyorsan megpróbáljuk összefoglalni azt, illetve én megpróbálom összefoglalni azt, hogy körülbelül nagyjából miről van szó, ugyanis majd a pénteki Restart Extrában Vendi a lelkemre kötötte, hogy ezt említsem meg, hogy a pénteki Restart Extrában majd egy kicsit komolyabban és jobban, mélyebbre hatóan, vagy mélyre szántóbban fogunk foglalkozni az Android 7.0 Nougat-tal. Na de akkor, a Google hétfőn este útjára indította az Android rendszer a legújabb 7.0-as verzióját. A cég ugyanis elérhetővé tette a Nougat kód nevű új verzió hivatalos honlapját, ami bemutatja a mobilos szoftver új kiadását és gyors áttekintést nyújt annak a legfontosabb fejlesztéseiről is.
az új szoftvert első körben a Google saját márkás Nexus 6, Nexus 5X, 6P, Nexus 9, tehát valamint a Nexusok készülékei kapják meg. Ezek közül a szerencsésebb példányok tulajdonosai már ebben a pillanatban is elkezdhetik letölteni a frissítést. A régebbi Google mobilok tulajdonosai ugyanakkor nem számíthatnak hivatalos verzióra az új rendszerből, az ő telefonjaikra maximum főzött romok formájában érkezhet majd meg a nugát. Azt, hogy más gyártók mikor adják ki, azt egyelőre még nem tudni. Az egyetlen biztos dolog, hogy az LG új V20-as csúcsmobilja már biztosan nugáttal érkezik majd, illetve a Google által vélhetően jövő hónap közepén piacra dobott, illetve a jövő hónap közepén bemutatásra kerülő új Nexus eszközök is biztosan már az Android 7.0-át fogják futtatni alapból. Úgyhogy, ja, tehát itt van az Android 7.0, és én megmondom őszintén, nem használok Androidot, viszont van ismerősöm, aki próbálgatja. A következőt mondta szó szerint, és most ezt idézni fogom. Egy picit még döcögős, de egy kis javítás után akár még jó is lehet. Na most, hogy ez... Na most, hogy ez itt Krisztián mondja itt mellettem, hogy rossz helyen ülök. Én nagyon Android párti. Na minden esetre, hogy ez pontosan mit jelent, illetve hogy ez pontosan hogy működik, akkor ezt azzal majd, arról majd a Wendyvel egy picit bővebben is fogunk beszélni. Én nem fogom kipróbálni, az egészen biztos. Gergő? Nem tudom, én csak annyit fűznék hozzá, hogy nekem megint sikerült egy olyan mobiltelefont megvásárolnom, ami nem fogja megkapni ismételten ezt a legújabb Androidot. Legutoljára, amikor 4.3-as Android volt az aktuális, és jött ki a 4.4-es KitKat, akkor sikerült legutoljára mobilt vennem, és arra már nem jött ki a 4.4, most sikerült megvennem ezt, nem fogok reklámozni, és erre nem, viszont a nagy testvére igen. Szóval. Majdnem csúnyát mondtam, de nem szabad. Nem tudom, én megmondom őszintén, én ezt nem érzem úgy át. Világ életemben iOS-t használtam. Tehát soha egy percig nem volt még androidos készülékem, és tudom, hogy rossz helyen ülök, Krisztián. Na mindegy. Két rajt között egy alma. Na mindegy. És egyébként még egy dolog az Android 7.0-val kapcsolatosan, hogy állítólag a Windows 10-et fogja másolni az új Android 7.0, ugyanis a hétfőn bejelentett végleges változatban is elérhetővé tett 7.0 életciklusa alapvetően el fog térni az elődeitől, közölte a Google még hétfőn. A kereső óriás ugyanis bejelentette, hogy mostantól rendszeresen évente többször is frissített változatokat fog kiadni az új mobilos rendszerből, hasonlóan ahhoz, ahogy azt a Microsoft is teszi a Windows 10 esetében. A szóban forgó frissítések havonta már eddig is kiadott biztonsági javítócsomagtól eltérően fognak működni, és akár új funkciókkal gazdagítják majd az Android 7.0-át. Érkezésükre nagyjából negyed évente lehet majd számítani, ami azt jelenti, hogy nekik köszönhetően nagyjából négyszer gyakrabban frissül majd a mobilos rendszer, mint ahogy eddig ezt tette. Tehát azért nem működésben és nem kinézetben fogja másolni a Windows 10-et az új Android, hanem inkább csak frissítési ciklusokban, ahogyan ugye a Windowsra is megérkezett most legutóbb az évfordulós frissítés, ugyanúgy az Androidra is. Innentől kezdve valószínűleg gyakrabban fogunk kapni frissítéseket, és hát ennek szerintem a felhasználók fognak örülni. Azt gondolom. Hát persze, csak itt kérdés, hogy a különböző mobiltelefongyártók mennyire fogják átvenni ezeket a bizonyos frissítési csomagokat, mert oké, hogy a Google kidob egy friss csomagot, de attól még a különböző gyártóknak a saját szoftverére optimalizálni kell, hozzá kell írni ahhoz, hát hogy az előző verzióban... Hát jó, de hogyha látod, mi működik, persze. Tehát az én telefonom, ami ráadásul egy másfél éve dobták ki a piacra, nem kapja meg a nugátot, tehát így sokkal most így kezdek kicsit elpártolni a bizonyos... Jaj, Krisztián, de súlyán néztél, ne tegyem! Jó, hát mindegy, főzéssel mindent meg lehet oldani, néha otthon egy kis vacsorát vagy ebédet is. Így van. Szeretnél még valamit hozzáfűzni, hogy én szerintem Androidig kopítják a Windows 10 frissítési mechanizmusát, ciklusát, na mindegy, szóval szerintem tegyük félre most egy kicsit az Androidot, ugyanis majd tényleg pénteken majd bővebben fogunk erről beszélni. Minden esetre itt van az Android 7.0, örüljünk neki, szeressük, és hát már akinek igen, elérhető lesz a telefonjára. Sose lesz, úgyhogy majd várom az élménybeszámolókat mindenkitől.
Így van. Jó, mehetünk tovább. Menjünk tovább egy kicsit játékkal, viszont nem olyan konkrét játékhírt hoztam el nektek, mint azt korábban ugye a korábbi műsoromban megszokhattátok, hanem egy kicsit kitekintünk most a Pokémon Go irányába, ugyebár amikor megjelent ez a játék, nagyon nagyot menetelt. Rekordokat döntött, nagyon sokan játszottak vele, viszont most így az augusztusi hónapra egy kicsit megcsappant az aktív játékosoknak a száma, méghozzá egészen pontosan 15 millió játékosuk tűnt el a Pokémon Go-ból. Hát valaki kipróbálta, lehet, hogy az elején úgy próbálgatta, mászkált vele, nyomkodta a telefon, tetszett neki. Ja. Aztán így elpártolt a játéktól. A legtöbben július 18-án játszottak a Pokémon Go-val, akkor egyetlen nap alatt 45 millióan játszottak vele, borzalmasan sokan. Augusztus végén a napi játékosok száma nagyjából 30 millióra csökkent, tehát 15 millióan így eltűntek a játékból. A játékkal töltött idő is csökken, bár ez még augusztus végén tetőzött, amikor a fejlesztő Niantic újra bevezette a sokat hiányolt Pokémon követőt, ami korábban egyszer csak elromlott a játékban. Nem elromlott a játékban, eleve rossz volt benne. A csökkenés persze természetes, minden játéknak van csúcspontja, ráadásul még így is sokan játszanak a játékkal, ez tény és való. Viszont a Go-nál voltak problémák is, amik eltaszították a játékosokat, sokszor nem működtek a szerverek, problémák voltak a játékon belüli vásárlással is, és elég hamar rengeteg csaló megjelent a játékban. Ugye már ezek a csaló témák állandóan fönt vannak ilyen fórumok, tehát állandóan beszélt téma a játékosok körében, hogy most minek kell csalni, az mitől lesz jobb az embernek, hogyha megkerül. De most Pokémon Go esetében, hát most nézzük konkrétan a Pokémon Go esetében, tehát hogy mi számít csalásnak? Tehát a csalásnak számít-e az, mint ami ugye divat volt korábban, amíg ezt nem tiltották a fejlesztők, hogy írnak olyan alkalmazásokat, amik figyelik, hogy hol vannak adott pokémonok. Ja, igen, külön térképeken lehetett így látni. De most csalásnak nem... számít-e az, amellett, hogy ugye éppen te mondtad, hogy soha nem is működött a Pokémon követő szolgáltatás, vagy a Pokémon követő rendszer. Olyan szinten működött, hogy mutatta, viszont a távolságot mutatta, már van, nem igen. tudta, már a távolságot nem tudta normálisan. De nem tudtad, hogy merre indulj. Igen, hát most se tudom, igazából. Hát nem, de 200 méteres sugarú körön belül ott van valahol. Tehát azért az nem egy olyan óriási valahol. Nagy valahol. Jó, igaz, de hát ez nem számít csalásnak, hiszen alapból benne van a játékban. Ez már egy más kérdés, hogy rossz, de benne van. Meg nem tudom, hogy ebben mit lehet csalni. Igen, tehát hogy ezt kérdezem én is, hogy ugye mi számít csalásnak, hogy jó, igen, tehát az tény, hogy hallottam én személy szerint olyanról, nem tudom, te hallottál-e róla, hogy létezik egy ilyen, vagy hát, hogy most is működik-e, azt nem tudom, megmondom őszintén, én nem próbáltam ki, én azt gondolom, hogy nem etikus történet, hogy otthon a számítógépedről egy ilyen valamilyen algoritmus segítségével, emulátoron keresztül GPS hacket tudsz a Pokémon Go-ra rá tenni, tehát gyakorlatilag... Ugye se indul a játék? Hozzáteszem, hogyha a GPS meg van hackkelve, tehát nem a valós pozíciódat mutatja, mert telefonban is beállítható, hogy állhelyeket mutasson, letöltesz egy szoftvert, és akkor így át lehet verni egy kicsit a GPS-t. Ilyen esetben el sem indul a játék, hiszen a Nianticnak nem ez az első ilyen szabadtérbe kimozdítós játéka, ott van neki korábbról az Ingress, ami azt hiszem 2 vagy 3 évvel ezelőtt jelent meg. Nagyjából ugyanez volt a lényege, nem Pokéstopok voltak, hanem különböző portálok, és azokat kellett elfoglalni. Na mindegy, tehát abban sem működött ez, kiírta a játék, hogy halló, mock position, tehát az áll GPS helyekbe vannak kapcsolva, hogy én így nem fogok neked elindulni. Hát igen, abszolút. Egyébként minden esetre én hallottam ilyenről, hogy ezt valakinek sikerült ezt, nem tudom, létrehoznia, megcsinálnia, és így olyan helyeken járkált, nem tudom, Magyarországról ülve mondjuk elment a New York-i Central Parkba megfogni a Vaporeont, ami miatt a pánik kialakult annak idején az első vagy a második hétben, tehát ez hatalmas hírverés volt, ezt mutattuk is egyébként itt a Restartban is amúgy. Most is volt egyébként egy ilyen nagy pánikroham valamelyik indiai városkában, ott Snorlax-et lehetett aztán fogni, és hirtelen megindult a tömeg a fő úton, keresztbe, jobbra, mindenfelé. Na minden esetre igen, észre tehát hogy játszunk, igen, gyerekek, tehát hogy igen, észre. Tehát hogy ja, ne, az egy dolog, én is játszom a Pokémon Go-val, mint ugye az már ismeretes itt a korábbi adások kapcsán, de igen. Abszolút. Na, adás után akkor menjünk el gyűjtögetni itt a nyugati környékén. Itt a nyugati környékén nincsenek jók. Lurmadul, ez kicsit farmolgatunk. Nincsenek jók egyébként, a Városligetbe kell kimenni, hogy a Boráros térre, csak így finoman jelzem, hogyha esetleg a Pokémon Go
De a déli pályaudvar környékén is jókat lehet fogni. Mindegy, hagyjuk szerintem a Pokémon-t, mert ha Wendy meg tudja, hogy az ő műsorában erről volt szó, szerintem holnap nem lesz fejünk. Kihasználjuk a távollétét. Én a múltkor is megcsináltam egyébként, amikor a Wendy-t helyettesítettem, hogy egy kicsit többet beszéltem a Pokémon Go-ról, mint amennyit mint a Wendy... Hát nem, mint amennyi a Wendy jelenlétében lehetséges, vagy engedélyezett. No mindegy, menjünk tovább. Egyet értek. Én azt mondom. Képzeljétek el, itt a processzor, amiből 200 ezer magos gép is építhető, azért ez nem teljesen így van, de majd mindjárt visszatérünk erre. Amerikai kutatók egy olyan nyílt forrású processzor dolgoztak ki, ami elképesztő maxámmal rendelkező gépek létrehozását teszi lehetővé. Az általuk megalkotott 25 magos Python lapkából ugyanis akár 8000 darab is összerakható egyetlen gépbe, ami így akár 200 ezer magon futtathatja a rákészült alkalmazásokat. Ez több nagyságrenden nagyobb, mint a jelenlegi processzorokból építhető legnagyobb szerverek kapacitása. Az Intel és az AMD kínálatában jelenleg megtalálható legkomolyabb csipek ugyanis legfeljebb 24-48 feldolgozó magot tartalmaznak, és egyszerre maximum 8 darab rakható belőlük egy gépbe, így maximum pár száz magos konfigurációk létrehozására adnak lehetőséget. Az ennél ezerszer, tehát ezerszer több magos gépek építéséhez is felhasználható új Python processzor egyébként 64 bites architektúrával rendelkezik, magjai pedig 1 GHz-es frekvencián üzemelnek, utóbbiak közül mindegyik rendelkezik saját lebegő pontos számítóegységgel, gyors táruk azonban csak 64 kilobájtos, ami miatt elsősorban csak erősen párhuzamos számítási feladatok futtatására lehet hatékonyan használni őket, tehát ezen operációs rendszert futtatni azt nem biztos, hogy lehetséges, tehát ez tényleg szerver feladatokra lehet majd jó a jövőben. Hát értelemszerűen, tehát most 200 000 maggal te mit csinálsz otthon? Oké, játszhatsz vele, de... abból a 200 ezerből a 8-at fog nagyon maximum azt körülbelül, lenni, hogy egy combosabb gépigényű játékot. Igen, mondjuk, hogyha csak 1 GHz-en pörögnek ezek a magok, akkor azért úgy... 200 ezer GHz már, hát az is az... Jó, akkor használ belőle 100-at. Jó, de mi az, ami, de jó, de mi az, ami ezt tudja kezelni, tehát hogy operációs rendszer szintjén. Nem válaszolok, mert nem tudom. Nem, ezt csak, én sem tudom, ezt csak felteszem a kérdést, tehát hogy... Alapvetően itt... Hát gondolom azért ekkora kapacitása, mert... Ilyen problémák is lehetnek. Ekkora kapacitása, mert azért külön így rendszereket van, szoktak persze. Írni. Ubuntu-ból, például Linux-ból, simán van. Megoldható kernel szinten kell ugyebár ezeket a funkciókat. De okos vagyok én Torestakban. De egyébként a Windows is a 64 bites változat, azt hiszem az is valamilyen... 64 mag, vagy 128 magos processzorig támogat? Támogat, igen, azt hiszem én is körülbelül. Nem tudom neked megmondani pontosan. Na, azért, utána nézünk. Jó, de utána nézünk, megígérem. Na, a egetverő magszámoknak vége? Mehetünk tovább esetleg? Abszolút. Menjünk tovább, persze. Jó, akkor menjünk tovább. Szokásom szíve egy kis játék témával. Hivatalos, ugyanis, hogy játszhatunk PS3-as játékokkal számítógépen. Hoppá, ez engem. Érdekel, sose volt PS3 konzolom. A PlayStation-nál talán nem a legjobb megoldás a PlayStation 4 visszafele kompatibilitásának kiváltására, de hamarosan tökéletes lehet azoknak, akik nem rendelkeznek semmilyen konzollal. Egy ideje már PC-n is elérhető a PlayStation 4 Remote Play funkciója, de így is csak akkor játszhatunk számítógépen kedvenc PS-es játékainkkal, ha volt egy olyan konzolunk, ami eredetileg futtatta őket, ez viszont hamarosan megváltozik. Juhú, viszont ne örüljünk, mert Magyarországon nem fog működni ez a funkció még egy darabig, úgyhogy korai az öröm, de a pezsgőket minden esetre hűtsük be, ha erre szeretnénk bontani egyet. Legalábbis a PS3-as címek esetében, amiket a PlayStation Now rendszerén keresztül már közvetlenül PC-re is streamelhetünk a felhőből természetesen, akkor is, ha sosem volt meg a PlayStation 4 elődje, vagyis a PS3. Egyelőre a magyar játékosok sajnos kimaradnak a mókából, ugyanis Európában még mindig zárt bétában van a szolgáltatás, így nem minden országban elérhető. A PS Now PC-n is fokozatosan elsőként az Egyesült Királyságban, tehát Angliában és az USA-ban indul majd el. Ezt a funkciót pedig egy új kiegészítővel is megtámogatja a Sony. Az új, az új vezeték nélküli vevővel már nem csak vezetékesen és Bluetooth-on keresztül, hanem rádiójelek használatával is csatlakozhatunk gépünkhöz, DualShock 4-es kontrollerünkkel.
Erre pedig valószínűleg szükségünk lesz a PS3 játékokhoz, amik közül már több mint 400-at elérhetünk a PlayStation Now segítségével, köztük olyanokat is, mint például az Uncharted trilógia, a teljes God of War széria, a Ratchet & Clank játékok, vagy éppen a The Last of Us, illetve persze csak akkor, ha egyszer Magyarországra is eljön ez a kis szolgáltatás, ez a kis funkció, majd valamikor távoli jövőben 2800-ban. Hát, igen. Soha nem volt PlayStation-em. Néha úgy érzem, hogy Magyarország így a technikai részlegek picit ilyen, hogy mondjam. Visszamaradott? Nem visszamarad, a világ vége. Tehát minden eljut ide, csak egy kicsit későn. Aha. Csak egy kicsit későn. Én meg nem bírok várni, én türelmetlen típus vagyok. Igen. Most egy picit kitekintünk a PlayStation-től, és ezt a témát viszem tovább, hogy minden ilyen kicsit késő jut el. Az Apple Watch-ra is több mint egy évet vártunk, hogy megjelenjen Magyarországon. Hát igen, de külföldről attól még beszerezhető. Hát abszolút, ilyen, persze. Jó, mondjuk most a PlayStation, tehát ezt a funkciót Magyarországon nem hiszem, hogy használni tudjuk majd. Esetleg lehet ilyenekkel trükközni, hogy külföldi címet regisztrálunk be, nem Magyarországon, de már ezt is szűri egyébként a Sony is, meg a Microsoft is, vagy az IP cím alapján azért csak tudja, hogy te nem Angliában játszol, hanem Magyarországon. Igen, igen. Egyébként nem tudom, én nekem tényleg soha nem volt PlayStation-em, tehát nekem Xboxom van. Én nem azt mondom, hogy Xbox párti vagyok, mert nem igazán játszom konzolon, tehát hogy minimálisan játszom konzolon, inkább számítógépen, illetve PC-n szoktam játszani, hogyha játszok, de nekem a Last of Us az egy olyan cím volt, nem tudom, neked volt-e ilyen már korábban, Gergő, nekem a Last of Us az egy olyan cím volt, ami miatt elgondolkoztam azon, hogy esetleg lehet, hogy be kellene ruházni egy PlayStation-be? Hát vannak ilyen külön exkluzív játékok is természetesen. Mert hogy ugye ez PS exkluzív, igen, tehát ezt nem mondtam, hogy aki nem tudná, az PS exkluzív, tehát csak arra a platformra jelent meg. Így van, mint az Uncharted trilógia, aminek már negyedik része is van, ugyebár a God of War is, azt hiszem az is csak PS-re jelent meg, Ratchet & Clank, mondjuk az úgy emlékszem, hogy volt 360-ra is, ebben nem vagyok biztos. No mindegy, menjünk tovább, Dani, mi az, amivel még készültél nekünk? No, menjünk tovább, ez egy nagyon érdekes kis történet. A Google szerint ugyanis igazságtalan Magyarország olimpiai helyezése, és jobbat érdemlünk. No, Google, pacsi! Végre valaki már. Így van, a Google keresőjének a fejlesztői ugyanis úgy gondolták, hogy a Riói Olimpia érem táblázata, amelyen ugye Magyarország a 12. helyen végzett, ez abszolút megsüvegelendő, csak kinyögöm, és megtapsolandó. Igazságosabb is lehetne ez az érem táblázat, és ezekkel rangsorokkal előrébb állunk, illetve ezeken a rangsorokon előrébb állunk, de ilyen, tehát nagyon sokkal. 8 arany, 3 ezüst és 4 bronzérmet szereztünk, és ezzel ugye a 12-ek lettünk. És a Google szerint ez igazságtalan, és ezért létrehoztak egy oldalt, amelyen az 5 karikás játékok alternatív érem táblázatai böngészhetők. Na most én ezt most meg fogom nektek mutatni. Hogyha Krisztián ezt itt mutatja. Tehát itt van itt vannak ezek az oldalak, ugye ez itt, ez a legfelső, ez itt az eredeti éremtáblázat. Aztán, hogyha... itt van fent a felső sorban. Tehát, hogyha a population-re, tehát hogyha a népesség alapján nézzük meg, és az egyfőre jutó érmeket tekintjük, akkor nagyon érdekes, hogy Bahrein végzett az első helyen, mi pedig a 8-ok vagyunk, tehát hogy itt azért már léptünk előre, nem is keveset, 4-et egyenesen. De aztán itt még nyilván még mindig itt van az USA, itt vannak a britek, itt van Kína, Oroszország, Németország, meg Jamaika is. Minden esetre azért ez a Bahreinnek a első helye azért ez meglepő. Azt gondolom. Én nem értem, nem is tudok nagyon hozzáfűzni. Így van, van itt ilyen GDP szerint, itt meg a Fidzsi-szigetek az első. Ó, 63 arannyal. Így van, 63 arannyal. Mi ezen, itt is a 9-ek vagyunk. Ezen is a 9-ek vagyunk, abszolút. Magyarország 2, Ausztria 0. Így van, big country, small country, everyone earns, but what happens when we make the playing field equal? Tehát mi történik akkor, hogyha kiegyenlített GDP alapján nézzük az olimpiai érmek. Hát de nem így osztogatják ugye a helyezést. Hát nyilván persze egyértelmű, meg nem is így
működik az olimpiai éremtáblázat. Köszönjük, Krisztián. Szóval nem is így működik az olimpiai éremtáblázat. Minden esetre érdekes, hogy a Google fejlesztői megcsinálták nekünk azt az éremtáblázatot, ahol látható, hogy tulajdonképpen előrébb is lehetnénk, hogyha például egyébként szerintem a legérdekesebb az, hogyha a népességre vetített adatokat nézzük, mert ugye itt azért nyilvánvaló, hogy egy olyan ország, mint például az USA vagy Kína, ahol ugye több mint 1 milliárdan laknak, sokkal több érmet fog szerezni, sokkal több tehetséges sportoló van, úgyhogy így ebből a szempontból ez nem meglepő, hogy ők jóval előrébb vannak, de hogyha kiegyenlítjük a népességek eloszlását, illetve hogyha azt nézzük meg, hogy a egyfőre jutó, egészen pontosan mindjárt mondom, hogy hogy van a számítás, egyfőre jutó érmeket vesszük alapul egy alternatív világban, ahol nincs kis és nagy ország, mindenhol ugyanolyan lakosság lenne. Na, ezen vagyunk mi a nyolcadikok, mint ahogy azt az előbb láthattuk is. Úgyhogy köszönjük meg a Google-nek, akik megalkották ezt a vadonatúj éremtáblázatot, illetve ezt az alternatív világban játszódó éremtáblázatot. Ez egyébként egy nagyon jó olimpia volt szerintem a magyaroknak. Tény, hogy sokkal kevesebb sportágban szereztünk érmeket, mint a londoni játékokon, de ez attól függetlenül egy sikeres, tehát szám, ha az érmek számát tekintjük, akkor ez egy nagyon sikeres olimpia volt. Igen, nyilván az úszás nagyon sokat hozott, párbajtőr, illetve hát a vívás, mint sportág, egész pontosan a kajakkenuban nagyon jók voltunk, de mindegy, én büszke vagyok a magyar csapat olimpiai szereplésére, és le a kalappal előttük. Úgy szépen. Na, szerintem akkor menjünk tovább egy kis cukisággal, amit már a beharangozóban is elmondtam, a Super Mario pálya és a hörcsögnek az esete. Közben Dani... Bejelentkeztem a Skype-ra, úgyhogy... Aktiválja a Skype-ot, igen, és a bármi. Kis videó után pedig akkor foglalkozunk veletek, nézőkkel, kérdéseitekkel, felvetéseitekkel, vagyis mindennel. De akkor most legyen kis fél perces cukiság. Mondjuk szerintem bőven elég lett volna, ha csak a Máriónak a zenéjét hagyják alatt a kedves videókészítők, de így is jó volt, így is jó volt. Na, de már fent vagy akkor a Skype-on? Fent vagyok a Skype-on, igen. Nézzük meg, hogy érkezett-e valami hozzászólás a Facebookon. Szabolcs írta, hogy a fake GPS csalás, hát valóban csalás. Igen, ezt beszéltük is, hogy... Hát minden, hogy fake, az egyértelműen csalásnak számít. Így van. Így van, szóval nem ér csalni, meg nem is szabad, meg csúnya dolog. Így van. Roland kérdése. Adott egy HP i5-ös idei 6. generációs laptop, Win 10-zel rajta. A probléma az, hogy amikor a HDMI-n akarnám csatlakoztatni egy LCD TV-re, akkor kép az van, de hang az semmi, csak a laptopon megy a hang. Nem tudom eldönteni, hogy a Windows miatt van ez, vagy esetleg rossz a HDMI kábele. Új kábellel is meg lett próbálva, de azon sem működik a hang. A TV-vel egyébként semmi probléma. És nem kéne, hogy összeköttetéssel, tehát hogy egy HDMI kábellel történő összeköttetéssel probléma legyen. Ha tudtok akármit segíteni, köszi előre, és jó a műsor, hát köszönjük szépen. Szerintem egyébként itt most én ezt megpróbálom saját kútfőből megoldani ezt a problémát, tehát hogyha jól értem, akkor az van, hogy, kép, hogy a kép átmegy a HDMI kábelen, de a hang az nem, és ha új kábellel is lett próbálva, akkor szerintem itt esetleg hangkártya driver, rel lehetnek problémák, vagy esetleg a HDMI ajzatával a gépednek, én ezt gondolom, ha bárki, mondjuk például Szombati Laci
tudna bármilyen segítséget ezzel kapcsolatosan. Sőt, mert a hozzászólások között már meg is tette. Már meg is tette. Így van, nagyszerű. Így van, a Szombati Laci, ugye. Köszönjük. Az állandó nézője és állandó szakértője. Így van. Köszönjük szépen. Igen, egyébként, igen, tehát HDMI audióra kell átállítani az, a lejátszó eszközöknél. Mondjuk ez eszembe juthatott volna azért. Igazán. Azt gondolom. Na mindegy. Itt van velünk Skype-on Norbert. Halló, halló, hallasz minket? Halló, szia! Halló! Itt vagyok. Ah, itt vagyunk mi is, nagyszerű, hallunk. Szia! Szervusz! Közben telefon, Skype-on, aztán számítógépen meg később jön a hang. A Skype-on keresztül hallgass minket, mert akkor ugye real-time-ban fogjuk hallani egymást. Igen, igen, abszolút. Olyan kérdésem lenne, hogy van egy Asus töltőm, 1 amperos. Mi vannak pedig ilyen Samsung ütésálló a telefon, aztán a gyári töltője 0,7 ampertől van. Ha az 1 amperosnak töltöm hazaválkatja az aksinek, a régi nem igen szuper rendesen. Elvileg nem vághatja haza, mert az én telefonomhoz is egy 1 amperes töltőt adtak, és otthon meg mellette volt egy 2 amperes töltőm, amivel szoktam tölteni a telefon, tehát dupla annyi az amper száma, és semmi baja se a telefonnak, se az aksijának, úgyhogy én azt mondom, hogy bátran töltheted azzal. Alapvetően egyébként ez attól is, alapvetően ez attól is függ, hogy milyen akkumulátor van abban a telefonban. De tulajdonképpen, tehát, hogyha most a 0,7 amper és 1 amper között nézzük, akkor az ugye az 3 amper különbség, igen. Az nem olyan sok, tehát szerintem nyugodtan töltheted azzal. Egyébként így az amper számok közti különbség leginkább abban mutatkozik meg, hogy a 0,7... Hát a töltésnek a sebessége, az 1 amperes az gyorsabban fel fogja tölteni neked a készüléket, mint a másik, a 0,7-es. Egyébként esetleg annyit tegyél meg, hogy miközben töltöd a telefont, próbálj meg figyelni rá, hogyha nagyon melegszik, akkor húz ki egy kicsit, várjál egy kicsit, aztán utána lehet vele folytatni a töltést, hogy ne melegedjen nagyon-nagyon túl, de szerintem nyugodtan, tehát hogy nem lesz ebből problémád. Értem, mert volt ez a HDMI, aki írtak az előbb, hogy nem megy át a hang. Igen? Nekem is volt ilyen problémám, aztán nekem külön le kellett ütönöm a laptopomnak a hangszóróját, a driver részét, és utána ment át HDMI-n a hang a tévére. Uh-huh. Hát... tettem a rendszert, és akkor megint megjavult, szóval rádugom a HDMI-t, akkor egyből csatlakozik rá a tévére, semmit nem kell elérgatnom, nem tudom. Csak egy tipp. Igen, egyébként tehát, hogy ez is egy megoldás lehet más részről, meg ugye amit a Laci is írt, hogy meg kell próbálni ott a lejátszó eszközöknél beállítani a HDMI-t, kiválasztani elsődleges eszközként, és akkor azon fogja kiküldeni a hangkártya a hangot elméletileg, mert én már jártam másképp is, de mindegy, ez most egy másik történet. Na, hát köszönjük szépen, hogy hívtál. Én is köszönöm. Köszi szépen, szia, hello, szia! Hello. Én viszont felpillantottam a Facebookra egy kis okos készülékemen keresztül. Kelemen Gergő írta azt a Pokémon Go-hoz, hogy és ha rosszul megírt alkalmazás miatt lehet csalni a Pokémon Go-ban, az csalás? Ez egy jogos kérdés, tehát hogyha bágos az alkalmazás, és azt valaki kihasználja, azt szerintem egy kis kapunak tekinthető, tehát igen. Ez konkrétan nem nevezhető csalásnak, hiszen ott van benne alapban a játékban ez a kis kapu, amit így ki lehet használni. Mondok egy példát, vagyis kedves Druszán Kelemen Gergő mondja ezt, bekapcsolok egy 30 perces Pokémon vonzó illatot. Nem jut eszembe most nyilván? Incense, azaz. Tehát bekapcsol egy ilyet, és akkor visszaállítom az időt, akkor megnövelhető ezt több órára is, és közben sokkal több lényt lehet fogni. Tehát, hogyha jól értem, aktiválsz te egy ilyen incense-t, igen, vagy nem tudom mit, visszaállítod a telefonodnak az óráját, mit tudom én, 2 órával, akkor a fél órából lesz 2,5 óra használati idő? Ez érdekes, én ezt meg ki fogom próbálni. Ezt én is? Hát, ki fogom próbálni, de egyébként, tehát, hogyha a telefonon... De hogyha bannolnak, akkor... Nem, de tehát, hogyha... Nem fognak. Ez működik simán, hogyha a telefonodon visszaállítod az időt? Hát, mert valamihez mérnie kell az időt, a szerverhez nem mérheti, mert a szerverek ugye különböző országokban helyezkednek el különböző időkápán, mondjuk, nem tudom. Tehát, hogyha internetre vagy kapcsolod a folyamatosan? Igen.
Tehát Gergő, nem tudom, ez működik? Tehát ezt te próbáltad? Mert erre kíváncsi lennék, hogy ez tényleg működik. Nem azért, nem akarok biztatni senkit arra, hogy csaljon, de hogyha ez tényleg működik, akkor akár. Hát, na, ha kipróbáltad, akkor írd meg ugyanígy. Mert akkor mondjuk ugyanez működhet nem csak az Incense-zel, hanem a Lucky Egg-gel is, ami szintén fél óra és fél óráig megduplázza a kapott tapasztalati pontoknak a számát. Gondolom igen, én. Van, igen, a Lucky Egg. Így van, szerencsés tojás. Így van. Csak annyit vesz fel a telefon, amennyire szüksége van, tök mindegy, mekkora töltőt használsz, írja nekünk Szabi a Facebookon keresztül. Ez is igaz, ez is igaz. Így van, abszolút. Roland, sziasztok! Van egy kormányom, és a The Crew-val játszottam, amikor is egy küldi kezdetén egyszerűen nem reagált semmire, illetve csak balra hajlandó menni. Se a gáz, se a fék, se jobbra. Gondoltam, kipróbálom Project Cars-ban, de sajnos ott is ugyanez a helyzet. Egyszerűen már ötletem sincs, mi lehet a gond. Amúgy meg menüben tökéletesen működik. Valakinek ötlete, hogy mi lehet a Bibi. Igen. Érdemes megnézni a drivereket, hogy a legfrissebb driver legyen fent ez a típusú kormányhoz. Illetve azt is érdemes megnézni, hogy maga a játék támogatja ezt a kormányt, mert elképzelhető, hogy nem támogatja, attól még a menüben tudsz jobbra-balra lépegetni, hogyha mondok egy hülye példát. Ugyanolyan beviteli eszközként, vagy olyan irányító eszközként érzékeli, de nem mint támogatja, mint hogyha egy billentyűzettel játszanál. Pont ezt akartam mondani, hogy egy PS4-re, vagy egy Xbox One-ra, vagy bármilyen konzolra rá tudsz kötni, tök szabványos billentyűzetet, ilyen olcsó fajtát, most nem akarok konkrét árat mondani, de egy olcsó billentyűzetet rákötsz egy konzolra, tudsz a menüben navigálni, de játszani már nem tudsz vele. Úgyhogy érdemes megnézni először egy driver frissítést. Így van. Ebben az esetben, hogyha az se segít, akkor viszont érdemes megnézni a játéknak a kis kézikönyvét, mert a kézikönyvben ugyebár, amit a doboz mellé szoktak adni, hogyha nem letöltötted. Figyelj oda. Tehát érdemes megnézni azt a kis kézikönyvet, vagy pedig az interneten, fórumokon lehet keresgélni. De a másik kérdés egyébként... Igen, az USB-s eszközök támogatásával kapcsolatban. Igen, de ami nekem nem világos egyébként ezzel a kérdéssel kapcsolatban, hogy ez korábban működött? Tehát, hogy... Igen, azt azért fontos lenne tudni, hogy korábban is korábban működött, vagy pedig most vetted a géphez frissen, és ez így, igen, tehát, hogy ez van, tehát, hogy ez a helyzet. De minden esetre azért egy driver frissítés, vagy újratelepítés az mindenképpen szerintem indokolt lehet ebben az esetben, és hát, ha az megoldja a problémát egyébként meg, ha nem, és támogatja is a játék, és korábban működött, akkor meg, hogyha valaki, aki nálam sokkal okosabb ilyen téren, akkor az próbálja meg segíteni Rolandnak. Én biztos, hogy azzal kezdeném, hogy újra telepítem az illesztő programot. Közben itt megkaptuk Szecsődi Pétertől, hogy nem tudom, honnan szalasztottak titeket, de tudtok olvasni? Játék közben ment el neki a kormány. Kedves Péter, itt Roland azt írta, hogy a Crew-val játszott, amikor is egy küldi kezdetén. Egy küldi kezdetén, az lehet a játéknak az eleje is, vagy előtte nem kormánnyal játszott. Na, így van. Most ne veszünk össze ezen. Így van. Kelemen Gergő írja, hogy igen, működik a Pokémon Go-ba ez a bizonyos óraátállítós történet, tovább a Frozen és a Candy Crush-ban is működik, egyikkel se játszottam. Hát én sem, megmondom őszintén, de én ezt majd kipróbálom, tényleg. Majd érdekel. Hát hogyha lesz egy ilyen incense eszközöm hozzá, akkor én is. Az elméletileg egy van, ilyen... tehát ilyen szintlépésnél kapsz. Tudom, de hát olyan rég léptem már szintet, igen. Hogy meg én el is pörgetem ezeket egyből. Értem. Én meg közben itt nézem az élő videó alatt lévő kommenteket is, és ott kérdezi Péter, hogy a hangkártya drivernek mi köze a HDMI-hez? Semmi, de a hangkártya drivert fogja, mármint magát a fizikai hangkártyát fogja a gép elsősorban használni, mint a HDMI-t. Így van. Úgy tudom. Nem tudom, nekem nem HDMI van kikötve a gépem, hanem végig ilyen a tévére, és akkor úgy van a hangkártyában egy jack csatlakozóval belevezetve a tévébe a hang. Itt is van velünk Laci. Hello, szia, szervusz! Hát igazából azért kell hangkártya, mert a videókártyában is van egy hangkártya,
és az is kell átállítani külön eszközre, mert ez egy HDMI audio hangcsip. Tehát lényegében két hangkártya van a gépedben, sőt nekem három van a gépemben, mert van egy a Intel processzoromban is egy HDMI audio, az AMD videókártyám is egy HDMI audio, meg van egy alapnapi hangkivezetés. Elég sok audio chip a gépben. Igen. Esetleg még ugye itt írtam, hogy lehet egy ilyen installálás, nekem volt ilyen még régebben, hogy nem telepítette föl a telepítő az Intelnek a hangkártya driverét, tehát a HDMI audiót, és olyankor az eszközkezelőben érdemes ugye megnézni, hogy van-e ismeretlen eszköz, le lehet tölteni ugye az Intel oldaláról ugye a videókártya driverét, abból a zippelt verziót, tehát ugye becsomagolt verziót kell letölteni, és az ember kicsomagolja, utána az ismeretlen eszközre rákattint is ott van, hogy illesztőprogram, fül, frissítés is, illesztőprogram keresése a számítógépen, és meg kell adni ezt a kapvától, hogy becsomagolva a driver, tehát nyomni egy továbbot is, fel fogja rakni a HDMI audio drivert, hogyha az installer valami ilyen Igen, de egyébként most ez csak kérdés, tehát hogyha mondjuk tehát nincsen fent ez az illesztő program, akkor ő a lejátszó eszközök között nem is látja szerintem a HDMI audio driver, tehát ezt onnan lehet talán még könnyebben megállapítani. Igen, írta is, hogy ő nem látott, és írtam is neki, hogy nézze meg akkor az eszközkezelőben, hogy van-e ismeretlen eszköz, mert ha van, akkor hát nem lesz fölte. Hozzá. Hát igen, tehát akkor nem fog szólni valószínűleg, tehát ezt fel kell tenni mindenképpen. Köszönjük, Laci! Igen. Szívesen! Köszi, szia! Menjünk tovább a Facebookkal, Fodor Tomi van itt velünk, sziasztok! Blu-ray lejátszónál külső HDD-t csatlakoztatva lehet adatkorlát, amit már nem kezel, például 1 terabájtosat? Lehet! Lehet, ezt szoftveresen is támogatnia kell magának ennek az eszköznek, ennek a Blu-ray lejátszónak, de általában 1 terabájtot szoktak azért még támogatni. Úgyhogy nem tudom, hogy már megvettél egy ilyen lejátszót, és ahhoz akarsz egy terrás Winchester kötni, és úgy nem látja, vagy pedig csak gondolkozol, hogy veszel egy ilyet. Érdemes körbenézni, kinézed egy konkrét ilyen Blu-ray lejátszót, és akkor körbenézel az interneten, hogy mit írnak különböző fórumokon, vagy pedig a hivatalos oldalán a kis kézikönyvét is meg tudod nézni a készüléknek, és abban biztos, hogy le fogják írni, hogy mekkora az a kapacitás, amit még kezelni tud egy Winchester, illetve hogy milyen file rendszer 632, NTFS, EXFAT, vagy sorol. 616. Nem hiszem. Biztos, hogy nem. Nem, de elméletileg lehet ilyen korlát, régebbi készülékek elképzelhető, hogy nem támogatják az 1 terabájtot, viszont az újabbak azok szerintem simán, de ha biztosra akarsz menni, akkor üsd be a Blu-ray lejátszónak a gyártóját, illetve a modell számát szépen a böngészőbe, a Google-be, és akkor utána tudsz nézni, hogy másoknak mi a tapasztalata ezzel. Így van, közben megérkezett a legyünk egyébként, itt az előbb majdnem beleszállt az orromba. Legyünk? Mit igen, legyünk? Van egy legyünk, a Vendi is szokta mondani és emlegetni a legyünket, aki itt bent mászkál a vezérlőben. Van már neve? Nem tudom. Nevezzük el. Milyen légy név van? Nem tudom, rég néztem már ilyen filmet, animációs kis rajzfilmet, amiben legyeket neveztek el, de írjatok Facebookon légy neveket, hogy hívjuk a kis... Esküszöm, hogy nem tudom. Zümbögönket. Jól van, te VR tartalommal, vagy VR szintjén hogy állsz? Hadilám. Volt hozzá szerencsém, hogy kipróbáljam a... Melyiket? Oculus Riftet, de ugye már több van. Ahhoz volt szerencsém még tavaly, de így nagyon nem foglalkoztatott ez a téma, legalábbis így gyakorlatilag. Milyen volt az élmény? Bámulatos, szédületes volt, tériszonyos vagyok, és ez ráadásul egy ilyen hullámvasutas program volt, amit én átélhettem, és bizony... Igen. Na mindegy, tériszonyos vagyok. Mindegy, minden esetre, igen. Szédültem rajta. Igen. Egyébként én a Samsungnak próbáltam a... Gear VR-ját, igen, amikor voltunk is az új Note-nak a premierjén. Hamarosan, képzeljétek el, megjelenik a Google Daydream, ez a Google-nek a VR szemüvegének a neve. Hónapokkal ezelőtt bemutatta a Google Daydream platformot, heteken belül pedig már hivatalosan meg is jelenhet, hogy a virtuális valóság minél hamarabb beépüljön a mobil iparba. Idén májusban megtartotta a Google fejlesztői konferenciáját,
amin leleplezték a Daydream-et, vagyis a virtuális valóság platformot, hasonlóan ahhoz, mint amit a Google Android Play-el és az Android Wear-el véghez vitt. A cél, hogy a VR alapvető része legyen a mobiloknak, főleg azóta kapott ez nagyobb hangsúlyt, mióta számos partner bemutatott már ilyen megoldásokat. Ugye itt nyilván többet is tudnánk említeni, de most nem reklámoznék ennyit. Ezért a Google sem tétlenkedik, a hírek szerint pedig heteken belül piacra kerülhet a végleges verzió, legalábbis egy internetes elemző cég elemzése és előrejelzése szerint ők őszi megjelenést emlegetnek. A kereső óriás természetesen saját tartalmakat is gyárt a háttérben, amik a későbbiekben már a YouTube-on is elérhetőek lesznek, sőt, olyan sporteseményeket is lehet majd VR-ban követni, mint az NBA, és olyan adások világába csöppenhetünk bele, mint amiket az HBO sugároz. Hát igen, én várom egyébként, ez így fog kinézni, ezt meg tudjuk mutatni, hogyha Krisztiánt megkérem, hogy egy picit ébredjen fel. Nézzenek! Itt van. Itt van. Bele. Elment a képem? Jó, akkor most nem tudjuk megmutatni. Megvan a képem, itt van, tehát így fog kinézni a Google Daydream valószínűleg. Nagyon fenomenális, mint ha már láttam volna a hasonló eszközt. Egyébként ezek körülbelül egy kaptafára készülnek, tehát nagyon persze, hasonlítom. Most máshogy, nyilván nem nagyon hogy tudnám elképzelni egy ilyen VR eszköz. Közben kaptunk a légynek neveket, Oscar-t is kaptunk. Oscar a légy. Oscar-t is kaptunk, meg Zümzümöt a szupercsapatból, és mekkora ötlet. Tényleg. Igen, minden esetre egyébként, én nem tudom, én szeretnék már... Egy legyet magadnak otthon? Nem, minél hamarabb részese lenni ennek a VR technológiának, csak hát ugye jelenleg még olyan erős gép kell hozzá egy részről, más részről meg azért elég borsos árral működnek ezek a VR. Hát igen, még új technológiáról beszélgetünk, tehát még azért kell neki egy kis idő, hogy egyrészt az ára is lemenjen, másrészt, hogy azoknak az eszközöknek az ára menjen le, amik... feltételei annak, hogy egy ilyen VR eszköz működtetni tudjon élvezhetően működhet. Élvezhetően, igen, mert itt is lehet raggoltatni. Igen, tehát hogy ugyanúgy bedugja bárki igazából a számítógépébe a VR-t, valószínűleg egyébként valami lesz is rajta, csak hát kérdés, hogy ez... Élvezhető lesz-e. Tehát ott is fontos, hogy meglegyen a legalább 25 képkocka, hogy az agyad össze tudja tenni a képkockákat folyamatos filmi. Minden esetre a Google az most ráfeküdt erre a történetre. Nagyon jól teszik. Nagyon és jól szerintem teszik. Nagyon jól teszik. Minél több ilyen eszköz van, szerintem annál hamarabb lesz egyre olcsóbb. A piaci verseny azért lejjebb tudja szorítani az árakat. Persze. Minél több ilyen eszköz van, minél több ilyen minőségi eszköz van, hiszen a minőség az fontos, mert rengeteg úgynevezett VR szemüveget, VR boxot lehet kapni, aminek lepattintod az elejét, beleteszed a telefont, és valami VR alkalmazáson keresztül ezt tudod használni. Egyébként, olyan csúnyát mondtam megint, semmit nem ér egy ilyen. Jó, azért vannak jó megoldások, csak ez is telefonfüggő, a telefonnak persze, is persze, meg hogy a kijelzője így van. Kijelzője, ne 720p legyen, Full HD legyen, vagy 4K legyen a kijelzője, vagy nem így tudom, van, de... Így van. De egyébként még az új Note-nak sem 4K a kijelzője. Majd az S8 mondja itt mellettünk Krisztián, hát elképzelhető. Elképzelhető. Meg bármi. Így van. Eset. Ahogy nézem, a Facebookon nem vagytok mostanában nagyon aktívak, ez számomra örömteli hír, hogy senkinek nincs semmi problémája a számítógépével, vagy meg tudja oldani saját maga. De így akkor van. Minden esetre menjünk tovább egy kicsit a hírekkel. Így van. Ahogy nézem, te ilyen létervel is készültél, esetleg kevésbé is lenne. Vagy ha nektek van valami híretek, nyugodtan osszátok meg velünk. Telefonon 44513 49, pont itt látható alattunk. Skype.tv.fixhd, az majd mindjárt lesz látható, vagy pedig Facebookon a facebook.com. Nem sok időnk maradt egyébként. De ez a 6 perc is 6 perc körülbelül. Igen, nagyon-nagyon gyorsan, én ebbe a témába már nem kezdenék bele, ezt majd esetleg a Restart Extrában, hogy a titkosított üzenetek, ugye end-to-end titkosítás megjelent, és akár ebbe is. Nekem kell neked ez a víz, mert én nagyon kiszáradtam így most az adásra. Szóval, hogy az end-to-end titkosítással működő üzenetekbe is belenézhet az Európai Unió, ezt majd az extrában egy kicsit jobban kivesézzük a Wendyvel pénteken. És még egy dolog van itt, amit nem említettünk. Aki most frissítette a Windows-t, az igen rosszul járhatott, ugyanis
képzeljétek el, hogy használhatatlanná vált több millió ember webkamerája, miután kihúzta a szőnyeget a Windows, illetve a Microsoft az eddigi jól bevált videókódolási rendszerek alól. Augusztus elején tette elérhetővé a Microsoft az egyéves Windows 10 eddigi legnagyobb frissítő csomagját, ugye ezt tudjuk, az évfordulós frissítést. Ami kellett 2 hét, hogy fel tudjon települni. Hát nekem szépen, mert egyik derűs volt szó az extrában, ugye ez szépen megy felhasználóról felhasználóra. De nekem letöltötte a számítógépem, de a telepítésnél valamiért mindig megakadt. Ez érdekes. Nem tudom. Értettem, mindegy. De már mindegy. Microsoft fejlesztői fórumát ellepték a panaszos bejegyzések, ami szerint nem működnek az USB-n vagy hálózaton keresztül csatlakoztatott webkamerák, emiatt többek között a Skype-on sem használható a videóhívás, de streamelni sem lehet a probléma miatt. Feltételezések szerint a probléma több millió embert érinthet, emellett pedig több cég is jelezte, azok az ügyfelek, akik eddig webkamera segítségével használták az internetbankot, most hiába. Most a hibába ütköznek bele, igen. A gondot a Windows 10 új videókódolási rendszere okozhatja, a frissítéssel ugyanis megszűnt a korábban széles körben használt 2 kódolási rendszer támogatása. A Microsoft bocsánatot is kérte miatt, és elismert, hogy a cég rossz munkát végzett, mert nem tájékoztatta a felhasználókat a közelgő változásról. Így kellett volna tenniük? Így van. Az ügyben megszólaló mérnök azt mondta, hogy már dolgoznak a hiba elhárításán, a javítás várhatóan szeptemberben érkezik majd. És egyébként, akit ez érdekel, az a hvg.hu meg tudja nézni, és itt van egy olyan lehetőség, metódus, hogy vissza lehet állítani a korábbi Windows 10-et, akinek hasonló problémája van. És nem tud webkamera nélkül. És nem tud, igen, feltéve nyilván, hogy nem futott ki a visszaállításhoz rendelkezésre álló időből, amit egyébként nemrég csökkentett le a Microsoft. Csak úgy mellékesen. Nem szoktam visszaállítani. Meg, de én sem szoktam. Nem működik, újra húzom. Sok. Nem, azért úgy. Nekem működik. Általában. Hát jó, de ezt nem is kell újra húzni. Jó, de nekem van PC-n is. Ja, hoppá, még ki nem derülnek. Csak nem egy androidos mobil is lapul valahol nálad. Csak nem tudsz róla. Említettem. Soha az életben nem használtam androidot. De tényleg. Így van. A légy neve legyen VR elvégre. Sok szeme van, szerintem azt akarta Tamás írni itt nekünk Facebookon. Így van. Na, hát szerintem lassan. Szerintem véget ért a móka, már az erről a restart mókatár. Nem? Nyomjuk még? Szóval köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ezen a gyönyörű szép szerda délutánon. Estén. Holnap, mindegy, Bocs. Holnap még süt a nap. Holnap már Wendy fog titeket várni. Így van. Úgyhogy tartsatok holnap Wendyvel, és nézzétek továbbra is a Fix TV műsorát. Köszönjük a figyelmet. Sziasztok!